Hát nem bírsz magaddal, ugye? Na csá mindenkinek, szevasztok, elérkeztünk a következő részhez, a csodálatos, elvarázsolt, vicces Harry Potterünk el. Úgyhogy jó szórakozás továbbiakban, aztán ott tartottunk, hogy Fig professzort lefoglalták, úgyhogy nem tudunk elmenni sehova. Így hát mi most kiröppenünk, és hova kell menjünk? Várjál, mert... Ó, Bukfenc Józsi. Várjál, mert én tudom, hogy hova... Aha, igen. A sötét részleghez. Várj, már hol van az? Nem? Rossz gombot nyomtál, fiam. Nem? Rossz gombot nyomtál, fiam. Aha, jó gombot nyomtál. De várjál, aha, jó, de várjál már, én követnem kell a nyilacskát. Lefele, fiam. Futkározol össze-vissza, mint egy félőrült. Levettem a sapkát, nem szépen nézünk ki? Gyönyörű, ugye? Szép, nekem is tetszik. Te ki akarsz boxolni? Boxolni akarsz? Boxolni akartál? Tudtam, csöves, hogy ki akartál boxolni. Pillanatnyi hangyat. Na. Szia, Szebike. Sebastian, there you are. Hát itt kerestelek egész Roxfordba. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Hát hát legyünk vele izék. Au, au, au. Belerúgtam. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it Persze, te kis szeplős fiú. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. Te vagy az. And tell no one. Okosság. Igen, mi lesz, ha elkapnak? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property... Ó, várjál, már most fogjuk megtanulni a láthatatlanságot. Na várjál. Fiam, este találkozunk. Este tali. Randézunk vele. Csak mondom. Szebikével. És láthatatlanok leszünk. Itt is vagyunk. Este van. Na Szebi, most leugrasz? Öngyi leszel? Tudti, hogy öngyi akar lenni. Nem akar öngyi lenni. A suttogva csendbe, bazd meg. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. A spitzlik. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. Így It's van. not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Na. Hű te, várjál. Hoppá. Ne! Ah! Kirándulás varázslat. Feloldva az új és akkor hogy kell ezt? Aha. Fogy. És akkor még dobom el, várjál csak, hogy kell ittene? A V-vel? Használni jó. Na várjál,
Húha, várjál, itt piros zónába vagyunk. Hogy kell eltűnni? Ja, itt van. És mit tanáltunk meg? Aha. És már mit akarok én kicserélni egyébként? Ez a izé. Ez a lebegtető, a ide vonzó. Tüzes. Hát lehet nem ez kéne. Jó, most azt fogjuk használni. Wow! Aha, jó, köszönöm szépen. Mi van, pöcs? Nem látsz. Nem látsz. Nem látsz. Hűha. Most bemegyünk ezen a sutyó ajtón. Nem látsz. Hopp, átjutottunk. Hoppá. Hoppá. Jaj, nem arra fele, fiam. Erre ni. Sebastian hol van? Forgassuk csak meg ezt a kis izét. Magától megfordult szellemek járkálnak a kastélyba. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? Mm-hmm. The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Hé. Hát ez annyira nem jó ötlet, de You javasolom. distract, I get the key. Understood? I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Na. Hű te, majdnem meglátod, hű te. Szia, néni. Not be a student in here. It's after hours. I do hope Peeves isn't up. Azaz, The key. megvan. Hoppá, hova mentsz? Jó, cselesek vagyunk. Kikerültük az öreg asszonyt. Nagyon jó, menjünk, menjél, meg ne álljál. No, mi történt? Itt vagyunk, jó van? Ez itt mi? Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Tudunk futni? Nem tudunk futni. Te. Igen. Don't let her see you. Ez gonosz volt, ugye? Ne bántsad a képeket. Ott vannak ketten. Figyelj csak oda. Revelio. Ez szellem. Amán tényleg szellem. Ez látni fog minket és besúg. Hű te. Én nem vagyok itt. Hű te. Ne gyere erre, köszönöm szépen. Jelen pillanatban koncentrálok a feladatra. Takarodj innen. Menj! Várjál csak. Hű te. Jó, cselesek vagyunk. Nem sikerült ott megpiszkálni. In the cliff. There's no need for us to be skulking about. Igen. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Ez ott mi? Because Merlin knows everyone else is given her. Revelio. Why do you think Adjad we found ide. the cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron Kösz have szépen a gyűjtít, egy gyűjteményembe kell. No. Tütün. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Ja, ilyenkor persze lehet ordibálni, a szellemek úgyse hallanak, mert süketek, nem? I'll know it when I see it. Ott mozog a könyv. Meg van vadulva. Levadult. Ezt most már ki tudom nyitni? És ha láthatatlan leszek? Nem tudom kinyitni ezt a ládát, de miért nem tudom? Üha, itt mi történt? Revelio.
secrets of the darkest arts. I'm impressed. Integet a kéz. Ez ugye ele? Na jó, menjünk tovább, elég volt a bóckodásból. Nyissad az ajtót. Lent vagyunk a pincébe. Who have we here? Sebastian Cello and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Megérkezett a bohóc. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. A kurva gyere! Mit? Te spicli köcsög. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Jó, menjünk, jó lesz. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Kösz. Now. Majd egyedül elintézem a piszkos munkát. Te meg kapd el a bohócot, mert biztos... Just the spell to repair this armor. Na, most meg... Accio. Incendio. De akkor nekem meg nem ez kell, várjál csak nekem a... Pont, hogy ez kéne, nem? De nincs több slotom. Tegyük el helyére. Reparo. Nagyon jó. Loot! Adjad ide, van egy kesztyűm, köszönöm szépen. De várj már, menj. Jó fele jöttem egyáltalán? Aha, itt az ajtó. Hello, van ide lent valaki? Jajjaj, egy kicsit furcsa az irányítás. Jó. Hello? Hello? Jó napot. Of course, traces of ancient magic. There must be more to this one. Na jó. That's it. Az átmegyünk a kapun. Te, ha hova jutottam le? Itt lehet kell a lámpás. Nem kell. Milyen szépen tükröződik itt minden. Where might this lead? Nem tudom, hogy ez annyira jó ötlet volt-e. És... Akartam kérdezni, hogy szerintetek hogy fogok átmenni, de így. Nagyon jó. Not surprising. Guards at the ready. Nem én voltam. Au! Protego. Stupid one. Ez igen, anyukám. Szét lett verve a pofád. Hoppá, nem sikerült. Hol vagy? Ó. Meghalt? Mi? Héte. Azután... Újra persze, hogy újra próbálkozunk. Hogy meghalt? Mi a te figyelmetlen. Most szembeszállunk velük egyből. Hát nem Not surprising. Guards at izélünk. the ready. Azaz, csapd le a fejét. Instant halál. Köszönöm szépen. Hol a másik? Instant halál, szét lett verve. Revelio. Ó. Au. Ez fél HP leszedett. Incendio. Accio. Milyen cselesen kiütöttem a pofáját. Az nagyon szép. Elsőre sikerült. Igen, az ősi mágia ajándékám. Ja, jó.
Igen, erre már rájöttünk, tutoriál bácsi. Na de jó vagy. Erre a tűzmágiára nem segít. Lenessé! Hű. De most ez leesett. Miért estem le? Fú, de annyira kapod az ívet, hogy észre se veszed. Az ott mi? Ezt ki tudom nyitni? Várjál csak. Nem tudom. Nem tudom kinyitni. Még megpróbáltam, lehet későbbiekbe ki lehet majd. Ó, ez visszafele megy. Futi! Ne! Micsoda lendületet vettem. This must be the way forward, but to where? Hello, csókolom bácsi nénik. Lehet verekedés nélkül is túl lehet itt menni egyébként. Szerinted hogy megyek tovább? Ja. Jó, megvan. Loot, adjad ide ládikót. Egy napszemüveg, nesze, hogy befittyent. Az micsoda köpenylő. Hűte, nem. És anélkül át tudok menni vajon, hogy engem itt valamilyen véletlenszerűséggel itten kinyírjanak? Aha, nem. Aha. Instant halál. No HP. Gyere, pöcsöböccse. Olyan kombókat vágok bátyjának. Au. Au. Nem. Azaz, szép volt. Vagytok még? Üte. Ilyet is lehet. Kapod. Au. Ezt én is kaptam. Kapom. Jó. Halt. Hol a másik? Szétesett a pöcsöm öccse. Fú, várj, már nincs pótink. Ájjáj, ez itt baj. Tűnjél el, de gyorsan. Tiszta intenzív ez a játék, nem vagyok ehhez hozzászokva. Majdnem szétverték a pofámat. Csak egy kicsit. A varázslatos könyv. Adjad ide. Lássátok, milyen szép kesztyűm van? Ez egy képregény egyébként. Nem, ez egy képes könyv. Képes könyv. Na, dugd bele a fejed, most meg az arcod. Most belenézzünk a jövőbe, vagy a múltba. Inkább a múltba. Aha, ezeket láttuk. Ez Dumbledore-nak az apukája? Vajon? Most a falusiakat ki akarja írtani, vagy mi? Nék a kis kölök. Nincsen víz. Vagy megvédeni őket? Jó, varázsló. Lőeső. Micsoda varázslatot ide toltak. Felélesztik az egész mindent. Életet teremtettek. Na így már ez egyből kellemesebb.
Jobban érzem magam. Az kancsi volt csak a kislány. Éj, megfázott az esőbe. Hát minek álltál fiam az esőbe? Majdnem megkönnyeztem, azért kellett megvakarjam a szememet. És elsétál. Szomorú lett a kislány, vagy most örüljél! Hoppá. Ez az a kislány, aki volt kicsibe? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood. Már felnőtten? Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the... De gondolom ez is olyan, mint mi, hogy mindenkit, vagy sok mindent lát. I recognized you all. Van plusz képessége, különleges. Thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or Ez a traces négy that húz. appear in a particular form. Jó, Ancient befejeztem. magic is wielded. Ancient magic. Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. Igen, szokásos duma. Do not speak to anyone about what we have discussed here today. Oh. Tehát mi se kellett volna annyira pofázzunk, hogy ilyen képességeink vannak. Szóval most megláttuk. Fény derült az igazságra ezelőtt nem tudom hány száz évvel. Hogy az ősízét egy páran túlvitték. Ah. Sebastian, Szebike, hát honnan gyászba? Biztos, hogy elkapta a szellem, vagy beköpték őket. Hűha. The restricted section again. I had Tűnj el! through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But That being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. Aha. Someone has coerced you. I would have you tell me. Na, spicli lesz Szabé, vagy nem lesz? Boy, don't waste this. Az új fiú volt. There was nobody else. I came alone. Nem spicli. Spanci velünk. Sebastian, what will your uncle De csúny. De ronda vagy. Majd el kell tűnjünk. Innen minél előbb tiplizni kell. Zárt részleg titka. 8-asok vagyunk, baszki. Na jó van akkor. Ki kéne jussak, nem? Revelio. Ja, arra. Menjél. Oda fel kell jussak. Lehet Szebikét meg... Ja, ja. A fügével kell beszéljünk. Ott csenget valami. De majd megnézzük később, jó? Azért suttogok, mert csendben marad, minden lépés hallanak, bazd meg. Csak cseng. Csünk cseng. Csing cseng. Csünk csing csang. Revelio. Revelio. Revelioja. Csing csung cseng.
Jó, most már mehetünk, szerintem itt már nem lesz senki. Sziasztok, köcsögök! Revelio. Ó, ezt eddig nem fedeztem fel. Gyere ide! Gyere ide! Mit zinén? Jaj, csoromat csesz. Félsz a tűztől? Fél a tűztől. Jó, nem vagyok annyira gonosz, na. Nem kell egyből elkönyvelni gonoszságra. Na. Füge. Na most már el tudunk jutni? Nem zavarják meg? Hé, ez a köcsög mit keres itt? Goblins working with rookwood makes no sense. Ő kicsoda? Rather Ja, jó, unorthodox, to say Rookwood. the least. Unorthodox. It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. Most jöttem be, nem hallottad, hogy kinyitottam az ajtót? Süket. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. De most meg... The restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Az imént azt akartad, hogy nem meséljük a részleteket, most meg mindent hallani akar. Tehát most akkor döntsd el, hogy mit akar végül is. A figuraság. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. Na, ez biztos, hogy meg kell It keressük. appears someone has got to the book before us. Hát igen, valakinek kakilhatnéka volt, érted? És akkor kitépett egy-két lapot, hogy a popót kitörülje, vagy nem tudom. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly. De elhagyod, megtámadnak, megölnek. Na jó, legyen igazad. De bár érted, itt írja, hogy mit fogsz mondani. Egyből tegedződik, de amikor kiírja, akkor meg, amikor már más beszélgetés, már magázat. Most én nem értem. Na, jó, legyen I az. understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand Én soha, én mindig tanulok újat. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Na jó van, akkor. And don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Én Szebivel, meg Melivel, vagy hogy a brandba írják a másikat, én Spanci vagyok. Meg a vicces Hermionával, aki főzött. De várja, most mi hova kell menni? Nő. Na, olvassuk. Prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Jó. Jó van, tesó vagy. Meet me in Lower Hogsfield as soon as Na, possible. Nati. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Hű, várjál, mert ő megtudott valamit.
Ide kell menjek? Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an De additional mit híkál mindenki engemet? Please complete the assignments I have given you and then proceed to see me in my classroom. Jó van. Először szeretném azt, hogy gyógynövény... Ó, bazd meg, annyi mindent kell csinálni itten. Világtérkép, én ide kéne jöjjek. De hogy jussak ide? Na, menjünk oda. Nati nagyon fontos dolgot szeretne nekünk mondani. Majd az órák ráérnek. Mondjuk ne hanyagoljuk az órákat, azt is mondta a Fig professzor. Na, most döntsd el! Meg kell menni, verekedni. Dika cica. Cic? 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 Jó van, befejeztem, na. Ezek tűzállóak. Csak mondom. Wow, wow. Hello? Hello, hello, hello. Mindenkinek hello. Hoppá, erre. Bocsánat, elnézést, hello. Sietős dolgom van. Hopper, várj már. Itt mutat egy ládát nekem valahol. Fent cseng valami. Csak a fülem erre jobban hallom. Na, azért mondom. Szia! Jövök már, megyek már. De ezt miért kellett? Hát most a kollégádat miért ütötted szét? Oké. Baszki, beszarsz. Ezen a részlegen mindig történik valami. Hopp, egy lag. Jaj, bazd meg, hogy szétverte? Baszki. Cseng valami? Itt a szökőkútnál. Ez mint csengett. Na mindegy. Jó, hogy itt is ki lehet jutni. Aha, mennyi járat van ebbe a kerbe, te? Aztán még kell menjünk órára, aztán még kell menjünk verekedni is. Nem tudok itt valahol bejutni. Mi az, hogy 2-es szintű? Hát kéne kutatni. Kutatsad át. De minden le van zárva. Mi az, hogy 2-es szintű zár? Hát nem vagyok én zárfeltörő. Na Jézus. Mariska? Hát mind... Hát, na tudod mit, menj a picsába. Minden be van zárva. Hát mi vagyok én? Zárfeltörő? Én varázsló vagyok. Gyere ide, ezek biztos jók lesznek valami. Nem tudom mire jók. Holdkő, de valamire csak jó lesz. Dika gomba. Azt is vegyed fel. Lootolunk mindent.
hadd legyen nálunk. Biztos jó kis főzetet fogunk majd csinálni. Jajjaj, majdnem leestem. Milyen jó, hogy nyílt világú játékban le lehet esni, ugye? Adjad ide mindenkinek, mindent. Biztos itt nincs fent semmi. Jó napot! Kezi csókolom. Loot van! Üte! Hűha! Van itten loot, várj, melyik felnézünk ide. Itt cseng valami, és nem a fülem, csak a fülembe. Ezek a belső hangok. Tudjátok. Dikaverebbek, hoppá, itt van. Tütütün. Hát csak ide. Bagoly. Szagoly. Jaj, nem ez, nem, a szöveg nem jó. Akkor nem. Nem ez megjavítsa, jó, várjatok, kicseréljük itt a izét. Mi kell nekem? Nem a lumos. Ez kell. Ez kéne. Ide tenni. Levioso. Jó, 13/15. Ott a veréb. Azaz. Még kell egy. És most le szeretnék menni. Ilyenkor nem tudok nyomni. Aha. Ide fostak. Na, itt már nincs semmi. Mindjárt ott vagyunk a célvonalnál, csak egy kis kitérőt tettünk, bocsássatok meg. Hát elég hosszú lesz a játék végigjátszás, de nem baj, nem problémázzál vele sose. Várj, mert én eltévedtem. És itt leesek, akkor mi van? Jajjaj. Ne legyél már buta fiú. Öngyél akarsz lenni? Akkor nem erre felfele kellett jönni. Átbaszott a térkép. Dikerestem. Hát rövidítsünk! Hopp. És van fall damage, ha beszarsz. Na, ácsél bácsinak. Na, jófele jó. Jó. Szedjed a köveket. Kitérő. Átnyergelünk a pusztán. Szép erdős részen. Lecsap egy gaj, de nem baj. És még rímelt is. Ide kell jöjjek valahova. Hello, sűrű erdőrész. Nincs itt semmi. Gyere ide, birka. Hogy megborult a birka. Vagy hegyi kecske. Mindegy, ne szóljál vissza. Mert itt van valami izé. Ez nem Hagridnak a putria? Lehet. Hello, jó napot. Viszem eztet. Azaz, de micsoda botorkány sapkát komáltam én. Nem, egy cseng valami. Cseng. Jó. És ez itt mi itten lent, amit nekem mutat a térkép? Ez így itt. Te. Az ott mi? De várj, mely hogy jutok itt vissza? Aha, ott az út. Ugrodjál!
Gyere! Tudom hozni. Várjál, be kell húzni ide a gödörbe, nem? Megvan. Ne. Miért nem jó? Vagy oda kéne behúzni? Várjál, egy logikai feladatok vannak. Igen, és? Ide is kéne egy kavics. És az volt a nálam. Vagy ide. És az volt a nálam. Titkos ajtó van. Biztos kell legyen még egy. Biztos kell legyen itt valahol. Revelio. Nem erre? Revelio. Ott. Nem ez. De várj, mert itt lejár az idő. Meg kéne találjam a másikat is, nem? De ez mi? Szedjed fel. Lootoljad össze. Na jó, visszanézzünk ide később, de itt biztos, hogy kell legyen még egy valami. És ide egy zöld kell, nem? És akkor az a kapufal kapu kinyílik? Vagy lehet itt lenne fent a másik? És akkor oda kéne levinni? Titkos ajtó. Vagy lehet egy tököt kéne oda vágni, nem? De hogy veszélyes, nyugodjál meg, mi szeretnék kalandozni. Csak kér a seprő. Söprű. Szia, Natika. Na, én is örülök neked. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. De mondjuk el, a másik Szabinek elmondjuk, neki is elmondjuk. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For No. now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Ja, ezt nyugodtan kijelentessük, hogy veszélyjelentet. Ezt tudtuk, hogy ki akarnak minket csinálni. Courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate. Na jó, nem elég, hogy ők vadásznak, hanem még orvadászok is lesznek. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Akkor ő itt fog tanyázni? Én résem vagyok. Minden egyes pillanatnyilag. Ez nyomozó? De nem tudom ki.
Ez itt mi? Aha. Főzetet lehet venni tőle? Nem, én most nem akarok költeni. Slútolni akarok. Ez a nagy láda kéne nekem, de nem tudom kinyitni. Én nem is tudok oda bemenni. Minek nyitod az ajtót? Oh, várjál. Dehogy nem. Csak kölcsönveszek néhány dolgot. Nem gond, ugye? Ez itt mi? Dick. Why don't you do some more drawings, girl? I never thought Ramrock's loyalist. Ő kicsoda? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ramrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Szegény kis gomb. Wish it had been under better circumstances. Na hát, máskor meghívsz egy sörre. Ez egy durva, hogy ez a pöcsömöcs. Goblinokat is bántsák. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Boy! Ezek a nyomozók? Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be serious. Hoppá. Hűha. Verekedés van. Hűha. Cipcupca. Én is tudok olyat, néni. Nem téged a... Kapta. Kaptad. Megvédtem a nénit, az öreg néni. Jaj, várjál. Ez itt baj. Boss fight van, vagy mi az Isten? Te. Aha, jó, zsír. Aha. Szóval így már lehet majd infókat megtudni, hogy ki milyen varázslatra hapcis. Kapod? Nem ezt akartam? Véletlen, jó, elnyomtam. Úgy hozzávágtam a köcsökhöz. Kapod te is az évet, pöcsöböccse. Kapod? Ó, jöztök még? Az aztán el lett porlasztva, testvérem. Mit köhögsz itt? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Na. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite... Hát én fel annyit nem tudok, mint te. It's a long story, but thank you for your help. Ja, mégis tudunk sokat. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and... Akkor lehet, hogy fogsz tudni segíteni.
Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Nagyon You're so lenyűgöző. interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. mondjad. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care Oh, to do the honors? hát ezt nem megenni We can see kell. What comes of our little hypothesis? Na jó. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Én hozom. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Revelio. És... Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Levioso. Accio. De mit kell? Accio. Incendio. The flames make the pyre sink. Aha. Aha, kihívás teljesítve. Kinyílik a kapu, vagy mi a jó? Jű, de szép lett. Ja. Hoppá. És akkor most ez... Hol van? Hova lett az? Ah, ott van. I take it we can call that a success? Igen. Indeed. However, I now have even more questions. De mindenkinek kérdésem. Work. I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Jó, szerusz, szerusz. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Aha, jó, zsír. Itt ezzel mi történt? Ez most bele akar fulladni a vízbe? Persze. Hogy a viharban ne? Segítek Oh, neked. thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath, Pinch Smedley. Jó van, Grace. I was hoping someone would come along soon.
I was about to defy De mi my az Isten father's iráltál wishes itten? and Miért nem never jöttél és have mentél volna forgiven oda myself. valakihez? You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Persze, minden Diving van. into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help Gondoltam. retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We Meghódtak. can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father Megfulladtak was so akkor. distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Na. Nem tudom. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Na, I majd, do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. majd visszajövünk. Astrolabe is just north of it. Csituljál be magadnak, vágd be a profilja. A Roxfordba ki. Várj. És akkor küldetés. Nekem hol van a küldetés? Ez majd később. Gyógynövénytan. Az kell nekünk most. Térkép. És ide, és akkor én itten hogy tudok majd de miért nem csináltam meg? Utazás! Készen álltok az utazásra? Akkor jó! Gyógy, növénytan, gyógy. Hello? Fel vagy már iratkozva? A lájkot is megnyomtad? Akkor jó. Ha ezeket nem tetted meg, akkor most megteheted. Revelio. Nincs semmi. De milyen helyen vagyunk te. Várjál. Hol a brandba cseng már megint ez a csengő? Itt bent. Adjad ide. Boom! Ott is vagyunk. 1-25-höz. Jó, ezt is. Már menj szét akarok ütni. Itt is van valami. Incendio. Accio. Levioso. Akkor... De hogy tudom én ezt kinyitni? Revelio. Ezeket ki tudnám nyitni, nem? Vagy lehet? Ki lehet nyitni? Nem tudom. Na majd kiderül. Itt mi van? Baszki. Itt vagyok. Megérkeztem. De hogy itt... Aha, jó. Most.
De nyitva volt az ajtó, láttad? Milyen fogai vannak a növényeknek, te? Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. You'll need these for today's class. Kapta egy tököt. A kis dagat fejének kapott egy kis tök. Hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Rózsa? Én úgy nézek ki, mint egy rózsa. Tulipán. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Valaki házi állatját étett jót volna. Ez meg a növényeit. Known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Ó, várjál, mit sikítani fog ez a retek? Te. Füleket befogni. Így. Terjed már oda! Úgy. Hogy ordibáltak és csecsebő izé. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo. Biztos nem először tört már össze. Very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then. Igen. Off you go. Splendid work, everyone. Ennyi volt? Várj, mert őt még tanít. Eredj innen, mert most én nyomolok. Yes, Professor. Firstly, well Úr. done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake. Nagyon fresh szeretem. soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now. De rendes vagy, jó. Legyen meg a kis lelkedet. Soil, sunlight and a bit of magic. They will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle Ez saját kis... Restorative properties make it Hűte. a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Aha. Professor Sharp's class. Aha. És akkor ezt most... Van még edényem? Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Ja, lenne egyik az... igen. Figyelmeztet, érted? De azért vigyázzál, bazd meg, mert
Ha leszedik az kezedet, a félkarodat... Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cat. Nem érek rád. Up these nice work. It's the dark arts, by the way. Ja, te jössz velem, akkor rád érek. Your duel with Sebastian. Várj. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. De várj már. Leszedek mindent, szüretelek, más szüretelek, érted? Put Sebastian in his place myself. Here we are. Gyere, mondjad. Grab a few of those cabbages. Just mind Don't worry. Nurse Blaney put it back on. Gyakorlok közben, érted? Just toss the cabbages at it. Hopp. They'll do the rest. Káposztál. Figyelj csak, mutatok egy cselt. Így, és így kell elintézni. Érted? I'm sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. Kínai káposzta! Mi az, hogy kínai? Várjál, hogy kell kidobni? Hol? Ha? Dob? Te! Harapjad! Summon her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Na. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. De, not like eléggé. stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above. Tudjuk, már beszéltünk, már megtámad, megöltem egy párat. More of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Jó, menjünk szerintem is. Take your time. I'll see you back in class. Várjál! Ezt viszem. Már itt valami sírt. Már mit fel kell vegyek valami. Visszafele kilútolok mindent, de minden növény felszedünk. Itt hagytam egy páratok. Várjál, csak nézzél csak ide, hogy mi van itt. Te. Itt cseng valami. Mit cseng? Errefele? Közel járunk. Ott lent lenne? Nem tudok leugrani. Várj, mert lehet itt van. Aha. Megtanáltam elsőre. Ez is kell, ez is kell. Mindent viszek. Mindent elviszek. Már még most se nőtt ki. Lohagyjon meg. Megszereztem a káposztát. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or... Nem, mert csak a bábút harapták ketté. As you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Her Most nyalizunk, érted? bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Oh. Hűha. Itt már meghívtak minket. Meg vagyunk invitálva. 4 perc. Hát ez is lehet. Na várj, csak a következő feladat... Ott is van. A gírt akartam én megnézni, hogy mi van itt.
Egy az egyben. Felvesszük. Jó. Van itt még valami? Ez van rajtam. És ez kell. Használat. Még tanáltam. Üte. Nagyon jó. Ez marad. Jó cuccok. Nekem az kéne most itten, hogy... hogy csináltam az imént? Jaha. De várjál, jó vagyunk itt. De így sokkal menőbben vagyunk. Nem? Jól néz ki, ugye? Max a kesztyűt áttesszük pirosra. Várjatok. Így. Nagyon jó. Szemüveg is, ez a pápa szem, ez a legjobb. Várjál, mert tanáltunk még itt valamit. Kőből faragott... nem kell nekünk ilyen. Jó, súlyos, gyönyörű, hűvös kék. Nem kell. Marad ez. Nagyon szépek vagyunk így. Na, egyből jobban nézzünk ki. Na, nekem a térkép kell. Menjünk oda. Mi volt a feladat? Nem is figyeltem. Szok egy kicsit, ha nem gond. Na. De nekem kéne ezt követni. A bájitalóra, jó van, oda is elmegyünk. Hol cseng már megint? Te csengesz? Itt csengni. Jaj, megvan. Nagyon jó. Hogy eltűnt? Itt vagyok! He knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught. Ez biztos egy részeg. Hogy nézzünk már ki az a szemüveggel? Discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might... Felhápéz minket, én tudom a választ. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. Most megtanuljuk, hogy kell főzni, kifőzzük, és annyi bájítanunk lesz, hogy be fogunk kakálni. Már úgy hirtelen. Na. Olvassad a könyvet, kutyuljad a dolgokat. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. De szépen megkavartam. Azaz. Picike. Kicsit a nagy kanál. Kavárjád. Azt hittem lerágja, érted? Elolvad. A vas. I see most of you have not forgotten how to stir. Én az új vagyok. Not an easy potion to brew. Well done.
And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Proficiency and potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Várjál, ott van valami még. Szerezzük be a dolgokat. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go Na into his megint ez a office? csávó. Igen. Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Segítsünk neki? Segítsünk, jó van. Azt mondták, hogy úgyis legyenek, barátaink legyenek. Fwooper feathers aren't that valuable. Aha, Wait until persze. you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Itt van a... Hopp, még ezt is elvisszük. Hopp, ezt is felvisszük. Az valami jó kis üzenet, amit majd meg tudunk nézni. Nincs itt semmi látnivaló. Na beszéljünk vele. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Na jó van. Nekem a jutalom az jutalom már legyen. 15 másik. Egy palack. Hát ez így baj. Tudunk még? Még egy palackot, de nem lehet így többet. Kávárjad. Jó, és akkor mi kell? Egy Edurus bájitalt is főzzünk azt is. Az a küldetés. Edurus! Hát ez tényleg jó sokáig tart. Így, hogy keveri. Nyíld a rongyot, hogy keveri bele. Hűha. Kész vagyunk. Hát de főztem már nincs mit. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Dragon Dog! What happened?
sorry, Professor. A Weasley professzor. Again, Mr. Weasley did not do this on his own. His Na, accomplice eléggé will answer to nehezen me as fogta fel. well. Itt vagyok, ne papád már Potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Ez honnét tudta meg? I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, Igenis, főnök you úr, should igenis. gain an understanding of the ingredients Igenis. themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be Sörfőzés? Na, inni fogunk. Inni fogunk, sörfőzés. Hűha. Ivászat lesz. Ivászat lesz. Hűha. Na, itt sörözni fogunk. Sörözni fogunk. Csak mondom. Ide lent mi van vajon? Zárt ajtó. Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Már megint eltűnt ez a kis törpe. Na, szerintem ezt innen fogjuk folytatni, srácok. Köszönj el, vicces Harry Potter bácsi. És a következő részben majd találkozni fogunk. Valószínűleg ezt már 2 részben láttad, mert ketté van vágva a videó, hogy ne legyen túl unalmas számotokra, de próbálok igyekezni azzal, hogy minél gyorsabban kimenjen, és minél többet tudjak nektek, meg minél jobban tudjunk haladni a játékba, és hát szórakozzunk, hát szórakozás az egész, úgyhogy ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, azt a következő videóban találkozunk, addig is legyetek jók, csá mindenkinek, szevasztok, hello, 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 hello!